Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! Egy nagyszerű horvát tábornokról, Ante Gotovináról lesz szó. 1955-ben született egy horvát faluban, Tükomban. Ez a falu a Paszmán szigeten található. Gyermekkora nem volt zökkenőmentes. Még mikor nagyon kicsi volt, családja megpróbált Olaszországba szökni. A jugoszláv határőrök azonban elfogják őket. És apja, mint a szökési kísérlettel felbújtó személy, ezek után börtönbe kerül. A kis Ante még csak 4 éves volt, amikor édesanyját egy robbantásban elveszíti. Miután végül az apja kiszabadul a börtönből, a család maradéka a nagyapánál kezd új életet. Ante 11 évesen a tengeren keresztül próbál megszökni a Jugoszláviából, azonban időközben a csónakját elkapja egy vihar, így kénytelen visszafordulni. 16 éves korában beáll a tengerészekhez. Amikor pedig betölti a 18. életévét, a francia idegen légióba lép be. Félelmetesen bátor és szigorú elit katonának tartották őt, kiképző tisztjei is. Egyébként az ejtőernyőseknél szolgált. Több háborús konfliktusban is bevetették őt a légió keretein belül, mint például Djiboutiban, Elefántcsontparton, valamint Zairében 1978-ban zajlott a második Saba nevezetű felkelés itt Zairében, kolvezi csatában is részt vesz. 1979-ben megkapja a francia állampolgárságot is, azonban még ugyanebben az évben otthagyja a légiót. Egy Dominique Erlin nevezetű idegen légiós, aki szintén otthagyta a légiót, lesz innentől kezdve úgymond az utazó kalandor társa. Vele ingázik Franciaország és Latin-Amerika között. Franciaországban mind a ketten Jean-Marie Le Pen testőrségéhez tartoznak. Aki még emlékszik a közelmúlt Karakán jobboldali francia politikus jelöltjére, Marine Le Penre, és ez a Jean neki az édesapja, és ez a Jean-Marie Le Pen, ahogyan egyébként lánya is, és ahogyan esély van arra, hogy unokája is, a francia jobb szélső jobboldali pártnak, a Nemzeti Frontnak a vezetője. Azonban mégis mit csinálhatott Ante Gotovina Latin-Amerikában? Ugye ne feledjük el, a 80-as évek Latin-Amerikájáról beszélünk. Gotovina hivatalosan Argentínában és Guatemalában paramilitáris brigádok kiképzésében vesz részt. Ezek a paramilitáris brigádok szélsőjobboldali pozíción helyezkedtek el. Első feleségével pedig egyébként Kolumbiában ismerkedik össze. Azonban eléggé úgy néz ki a szituáció, hogy Antenak és Dominiknak nem igazán jött be a lassan, de biztosan pénzt keresünk szituáció, úgyhogy Ante Gotovinának becsúszott a karrierjében egy-két rablásos esemény is. A legnagyobb és legjelentősebb botrány az egy gazdag széfgyárosnak a kirablása volt. Egyébként mind a ketten tagadták, hogy kirabolták volna ezt az illetőt, Dominik pedig kifejezetten azt állította, hogy ezt az eseményt csak a baloldali francia pártok találták ki, arra, hogy lejárassák Jean-Marie Le Pen testőrségét. Minden esetre akárhogyan is 1986-ban 5 évi börtönbüntetésre ítélik Ante Gotovinát, azonban 1987-ben már ki is szabadul. Erre nagyjából 2 verzió létezik. Az egyik magyarázat erre az, hogy a Nemzeti Front révén rendelkezett némi protekcióval Franciaországban, és ők intézték el neki, hogy így hamar kiszabaduljon. A másik verzió pedig az, hogy ez valóban egy koholt vád volt, és a francia politika nem kockáztatta meg azt, hogy koholt vádakkal tovább tartják őt börtönbe. Akárhogyan is történtek a dolgok, 1991-ben kitört a délszláv háború, és kitört ugyebár a horvát-szerb háború is. Amint a háború kitört, Ante Gotovina már jött is vissza Horvátországba, és csatlakozott a ZNG nevezetű horvát milíciához, ugye később ez lesz a HV. Ante Gotovinát egy kiváló parancsnoknak tartották, ami pedig nem utolsó sorban előnyös volt az ő esetében, hogy harcedzett és tapasztalt katona volt. Nyugat-Szlavóniában érte el a legnagyobb sikereket, meg annyi szerb paramilitáris egységet és jugoszláv csapatot kényszerített visszavonulásra, és ezen eredményessége véget 1992-ben már ezredesi rangá léptetik elő, ugye a HV-ben lesz ezredes. Például a kokáért a Maslecina hadműveletet maga Ante Gotovina tervelte ki, szervezte és vezette. 1994-ben ismét előléptetik és vezérőrnagy lesz belőle. A livnói síkságon az áttörhetetlen szerb védelmet sikerül áttörnie. Ez stratégiailag hihetetlenül fontos volt. És már a korábban említett 1995 nyarai viharhadművelet is
is szintén Ante Gotovina stratéga vezetésével zajlott, aztán pedig, ahogy már említettük, a boszniai horvát hadseregnek az élére kerül, és szinte hogy megtámadja Banja Lukát, és 23 kilométerre áll meg amerikai nyomásra. Ante Gotovina története azonban a háborúval nem ér véget. A politika egy hazáját védelmező vezérezredesnek csak politika. És Ante Gotovinának sikerül magára haragítani a horvát politikusokat. Mégpedig 12 tábornokkal együtt nyíltan kritizálják és szóban fellépnek az új 2000-ben megválasztott szociáldemokrata kormánnyal szemben. Ezeknek a tábornokoknak, ahogyan Ante Gotovinának is, ezek után vissza kell vonulnia a hadseregtől, ugyanis egy hadseregparancsnok nem politizálhat, másfelől pedig Horvátország vezetésével kapcsolatban nagy riválist tartottak ezek a politikusok Ante Gotovina képében számon, ugyanis Ante Gotovina már akkor is az egyik legnépszerűbb és leginkább hősnek tartott karaktere volt Horvátországnak. Ezen események után egy évre, hát milyen ironikus, a hágai törvényszék 2001-ben elfogató parancsot hirdet Ante Gotovinával szemben. Ez részben a szerb tiltakozásnak volt köszönhető, akik nem nézték jó szemmel, hogy szinte csak szerbeket ítélnek el a hágai törvényszék előtt, továbbá a nemzetközi tájékozatlanságnak is az oka volt. Ugyanis azzal vádolták Ante Gotovinát, hogy ő szervezte meg a szerbek elűzését a háború végén Horvátország területéről, valamint a megtorlásokban is nagy szerepe volt. Tény és való, hogy a hágai törvényszék ezzel kapcsolatban nem igazán tudott kit felmutatni, és nem igazán tudták, hogy kit vonjanak felelősségre horvát szemszögből. Azonban azt mondani, hogy egy tábornok, aki Horvátország nemzeti hősének számított, pusztán azért, mert ő a legkézenfekvőbb, és mert a horvát akkori politikának éppen kapóra jött az elfogatáson, nos ezért bűnösnek nyilvánítani őt, az abszurdum. Így hát Ante Gotovina arra kényszerül, hogy bujkáljon. Az Amerikai Egyesült Államok 5 millió dollárt tűz ki Ante Gotovina fejére. Az Európai Uniós országok pedig lényegében zsarolják Horvátországot. Azt mondják, hogy Ante Gotovina elfogásán múlik az Európai Uniós tagság. Végül 2005. december 7-én fogják el Gotovinát a Kanári-szigeteken. A törvényszék hosszasan bizonygat ezt-azt, mindeközben a horvát nép egyébként őrjön. Természetesen Ante Gotovina mellett. Hosszú évek után 2008 márciusában kezdődik a per, és szintén hosszú évek után 2011. április 15-én hirdet a bíróság elsőfokú ítéletet. 9 vádpontból 8-ban bűnösnek ítélik Ante Gotovinát, és 24 év börtönre ítélik elsőfokon. A horvát nép innentől kezdve folyamatosan megállíthatatlanul szervezi a tüntetéseket, a felvonulásokat azért, hogy Ante Gotovinát eresszék szabadon. Az első ilyen hatalmas tüntetést Splitben szervezik egyébként horvát veteránok, de a horvát nép minden egyes rétegéből érkeznek emberen, összesen 70 000 ember gyűlik össze. Csak pár dolgot felsorolnék, hogy mennyire is áthatotta a horvát népet ez a Gotovina ügy. Marko Perković, akit sokan Thompsonként ismerhettek, Miroslav Škoróval együtt megírják a Sudem mi, azaz az Elítélnek engem című dalt, amit ezen üggyel kapcsolatban írtak meg. A 2006-os Dinamo Zagreb Hajduk Split nagy meccs bevételeit mind a két csapat közösen megegyezve Ante Gotovina jogi költségvetéseire ajánlja fel. A tévé, a rádió, különböző műsorok napi szinten foglalkoznak ezzel a kérdéssel. És tulajdonképpen 2011-re egy nagyon fontos dolgot lehet megállapítani, hogy a horvát emberek 95%-ának nem az Európai Unió, hanem Ante Gotovina kell. És végül a horvát nép győzedelmeskedik. 2012-ben Ante Gotovinát mind a 9 vádpont alól felmentik. A horvát nép egy hatalmas ünnepségbe kezd, rengeteg felvonulás, például a kokáért. 100 000 ember gyűlik össze a Jelesics téren üdvözölni Gotovinát.
Ante Gotovina pedig ezután hazatér Horvátországba, és az első dolga az volt, hogy egy katolikus templomba beérjen, hálát adott az Istennek, és megköszönte, hogy horvátnak született. Kis mellékes plusz információ, az új 2019-es Gotovina, vagy a The General film főszereplője, aki nyilván Ante Gotovinát játsza, ingyen vállalta ezt a szerepet, mert ahogy ő fogalmazott, ez már csak önmagában egy hatalmas megtiszteltetés. Továbbá a Horvát Honvédelmi Minisztérium ingyen adta a filmhez szükséges felszereléseket. Így hát jelenleg úgy fest, hogy Ante Gotovina egy elpusztíthatatlan jelképe Horvátországnak, és nem ok nélkül. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, sziasztok!